Vaishnava Krishna Pastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Nityananda Saraswati Devi Gauravani Prachaline Nirshesha Shunyavati Paskatya Desatarine Sri Krishna Chaitanya Pramudyananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gauravakta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Srinivasa Acharya, Srivas Pandit, yes it was Srivas Pandit. The holy day of Srivas Pandit, disappearance day of Atulananda Acharya. A very strong emotional day for many devotees who have shared their life with us for the last 40, 30, 20 years. So today we will have a memory on the sweet presence of a Vaishnava in this world. A mai napon a Vaishnavák édes jelenlétéről lesz szó. The Vaishnava is not the owner of himself. A Vaishnava nem önmaga birtokosa. That is the most essential criteria of his new consciousness. A megújuló tudatának ez az alapvető kritériuma. In the material world, we think I am the body and everything I can acquire as property and the sense gratification. This enhances my position. Az anyagi világban az ember úgy gondolkodik, hogy az teste sajátja, és hogy birtokolhat dolgokat, és ez mind fokozza a birtoklás vágyat. And you can see in this world that people are fighting like anything over a little money, a little property, a little that. They can even kill each other. És láthatjuk, hogy az emberek mindig harcolnak a tulajdonért. Olyan messzire is el tudnak menni, hogy akár meg is ölik egymást. So this new consciousness of Vaishnava life, which enters Bhaktaram Yagyatapasam Sarvalokam Maheshwaram Suridam Sarvabhutanam Gyatva Mam Chantim Rikshati. What is that? Krishna is the supreme proprietor. Vagyis ez a vers szerint Krishna a végső birtokos. The supreme enjoyer. Ő a legfőbb élvező. He is entitled to enjoy me. És joga van minket is élveznie. I am his property. Mi az ő tulajdonai vagyunk. You can call it a slave, but the slave is such a horrible word. Mondhatjuk azt is, hogy rabszolga, de a rabszolga az egy csúnya szó. But real surrender, it looks like a slave. De hogyha az ember meghódol, akkor az kívülről úgy néz ki, mintha rabszolga volna. The master orders, and you say, yes, yes, yes. A mester, az úr utasításokat ad, és mi pedig csak helyesülünk. But you don't say, yes. De nem kénytelenül mondjuk ezt az You say, igent, yes, yes. hanem örömmel. What my master wants, that is my life and soul. Amit a mesterem szeretne tőlem, az a szívem és lelkem. I cannot think of anything else. Semmi másra sem gondolhatok. So this is the Bhaktaram, then Yagya Tapasam. All the sacrifices are meant to please him. Minden áldozat az ő örömét szolgálja. Sarva Loka Maheshwaram, he is in control of everything. There's nothing to be argued. Ő mindenek irányítója, és nincs érvelésnek helye. For a devotee, this is clear. That's a resolved issue. A bakta számára ez teljesen egyértelmű, ez egy feldolgozott. And if a devotee commits a mistake, immediately will say, excuse me, oh, I will make my things right now. És hogyha a bakta hibázik, akkor azonnal elnézést kér, és helyreigazítja azt.
like this saying, nobody's perfect, but the pure devotee is perfect. Senki sem tökéletes, kivéve a tiszta baktát. But nobody will say that he's a pure devotee. De egyik bakta sem fogja önmagára azt mondani, tiszta bakta. One of the last words Atulananda Acharya said is, I'm not a guru. Atulananda Acharya egyik utolsó szava az volt, hogy én nem vagyok guru. Because a guru will never think that he's a guru. Mert a guru sosem gondolja magát gurunak. He's a servant, a slave of his guru. Hanem önmagát a guruja szolgájának tekinti. Because Krishna's sweet will for him is everything. Hiszen számára Krishna édes akarata jelent mindent. Therefore there's no competition between gurus. Éppen ezért a guruk között nincs versengés. Because they all work for the same Supreme Lord, Supreme Controller. Hiszen ugyanannak a legfelsőbb úrnak dolgoznak, vagy Even though they may take care of different areas. lehet, hogy különféle területeken tevékenykednek. And then comes Suridam Sarvabhutanam, that Supreme Lord. He is my best friend. És az a legfelsőbb úr, a legjobb barát. You don't worry about him. Ne aggódj miatta. He's your well-wisher, 100%. Ő teljes mértékben a te jó akaród. He will do everything so that you'll be happy. Ő mindent megtesz annak érdekében, hogy te boldog légy. Because he wants you to be with him. Szeretné azt, hogy vele légy. And if he allows any circumstances which are not so easy, és néha olyan körülményeket hagy jóvá, amelyek számunkra nem annyira kedvezőek, then the Lord is doing some last training. Ilyenkor a legfelsőbb egy végső leckére hív bennünket. Some polishing of our conditioned soul. A feltételekhez kötött lélek utolsó simítgatásait végzi ilyenkor. So that is a real Vaishnava. Ilyen az igaz Vaishnava. He doesn't own anything in this world. Semmi sincs ezen a világon. And he's always trying to recover the energy from the mundane world and give it to the spiritual world. És mindig megpróbálja az anyagi világ energiáját átültetni a lelki világba. He trains his disciples in such a way. Így módon tanítja tanítványait. He registers the properties of the mission in that way. Így módon vásárol földeket, telkeket. He teaches a disciple to worship Krishna in the wonderful Archana way. Megtanítja a tanítványait Krishna imádatára gyönyörű Archana módon. Therefore, Vaishnava is really the greatest friend of all. Éppen ezért a Vaishnava mindenki legjobb barátja. And when such a soul withdraws from this world, it leaves a very big empty space. És amikor egy ilyen lélek elhagyja a világot, akkor az hatalmas űrt hagy maga után. That empty space is not easy to fill. És ezt az űrt nehéz újra betölteni. One time the devotees from Hungary, they invited me to come to Hungary. A bakták korábban meghívtak engem a magyar bakták Magyarországra. And they requested me, we want you to continue to lead our mission in the same way our Guru Deva had been leading the mission. És arra kértek engem, hogy oly módon folytassam a missziót, ahogyan az Gurudev Bhaktiabai Naraya Maharaj tette. And I told them that will not be possible. És azt mondtam, hogy ez nem lehetséges. Everybody is so much an individual with his own ideas. Mert mindenki teljesen egyéniség a saját elképzelései szerint. But I requested them, then you also have to become spiritual masters. És aztán arra kértem őket, hogy ők maguk is váljanak lelki tanítómesterré. And continue the line of your Gurudev as you keep it sacredly in your heart. És folytassátok úgy a Gurudev misszióját, ahogyan azt azzal a szentséggel, ahogyan a szívetekbe fogadtátok. I say, I can accompany you and I can try to give some help. És mondtam, hogy itt állok majd mögöttetek és segítek.
if somebody doesn't want to take initiation from anybody of the new spiritual masters, they can still come to me. Ha valaki nem az új lelki tanítómesterektől szeretne avatást, akkor jöhetnek hozzám. But even at that time, I considered it awful to have a disciple who you do not speak his language or he doesn't speak yours. De már akkor is ezt nem tekintettem helyén valónak, hogy olyan tanítványokat elfogadni, vagy olyan gurut elfogadni, akinek nem beszéled az a nyelvét. And the guru-disciple relationship is so sweet and so deep. A knowledge of each other is required. A guru és tanítvány kapcsolat oly édes, és a tudás közvetítése történik közöttük. And that's hard work. Ez kemény munka. To have a disciple is just like having family. A tanítvány, ha az emberek tanítványa van, az pontosan olyan, mint a családot alapítanak. Like have a son or a daughter with all the complications of life, which that means. Ha az ember olyan, mintha ugyanazokat a bonyodalmakat vállalja be az ember, mintha gyermeke születne. Some people have different opinions. Az embereknek a véleményei különbözőek. To what degree the guru has to participate in the disciples' situations? A tekintetben, hogy a guru mennyire folyjon bele a tanítvány magánéletébe. I can't really tell. És erre nincs egy általános válasz. But when I read Chaitanya Charitamrita, De amikor a Chaitanya Charitamritát olvasom, Chaitanya Mahaprabhu is dancing all over the night in the house of Sriva Sangam. Chaitanya Mahaprabhu egész éjszakán át táncol a Sivasanghamban, While the son of Srivas Thakur died, miközben Srivas Thakur fia eltávozott. and Srivas Thakur's wife, she was so sad, and Srivas said, "You don't make a stir now. We cannot disturb the pastimes, the kirtan of the Lord." És Srivas Thakur azt mondta Malininek, feleségének, hogy most ne bánkódjon, nem ronthatjuk el a Mahaprabhu keftelését. What a dramatic situation! Milyen drámai helyzet. Anyhow, in the end of the kirtan, Mahaprabhu inquired if something happened. És a kirtan végén Mahaprabhunak feltűnt, mintha valami történt volna. Then he was taken to the dead son and he brought him back to life. És oda vitték Mahaprabhut a halott gyermekhez, aki feltámasztotta azt. And everybody can imagine the feelings of those moments. El tudod képzelni, milyen hangulat volt ott? Chaitanya Mahaprabhu cared for everyone, for the father, for the mother, for the child, for the devotees. Chaitanya Prabhu mindenkivel törődött, apával, anyával, gyerekkel, baktákkal, mindenkivel. And the son, when he came back to life, he said, "My Lord, why did you call me? I am your eternal servant and I am moving according to your divine plan. So I was already moving, now you call me back." És a gyermek, amikor visszatért, ugye feltámasztotta Mahaprabhu, akkor a gyermek azt mondta, hogy kedves uram, miért hoztál vissza? Én a te édes akaratod szerint mozgok, és már éppen a te akaratodból eltávozni készültem, most miért hoztál vissza? Well, take the case of Lord Nityananda, how intimately he was with his devotees. Vagy lássuk Nityananda Prabhu esetét, aki oly bensőségesen társult a baktáival. We cannot imagine Lord Nityananda meeting one of his disciples Nem tudunk elképzelni a helyzetet, hogy Nityananda találkozna egy tanítványával, and Lord Nityananda wonders, "Who are you? és Nityananda azon gondolkodna, hogy ó, te meg ki vagy? Where did you come from?" Honnan jöttél? "Oh no, but I'm your disciple." És akkor azt mondaná a tanítvány, tehát én a te tanítványod vagyok. "No, but I forgot." Igen, de én elfelejtettem már. I am speculating. Én most spekulálok persze, It doesn't fit. de ez nem fér bele a őróla alkotott képembe. But in order to spread Krishna consciousness around the world, my Gurudeva Srila Prabhupada, he initiated everywhere. De Srila Prabhupád annak érdekében, hogy elterjessze Krishna tanítását szerte a világon, bárkit mindenütt felavatott. But he also wrote in his books that between Shiksha and Diksha Guru there's no difference. A könyvében azt is írta, hogy a Shiksha és a Diksha Guru között nincs különbség. That means his representatives
They were so important to the devotees, they knew them and they looked after them. Ez azt jelenti, hogy a képviselőinek oly fontosak, a képviselői oly fontosak voltak, és gondoskodott róluk. You must love your Shiksha gurus. Az ember szereti a Shiksha guruit. If you don't love them, then now why should you follow them? Ha nem szeretnéd őket, akkor miért követnéd őket? We see in the Kali Yuga, nobody wants to follow anybody. Kali Yugában azt látjuk, hogy senki sem akar követni senkit. Everybody's so eager to declare independence. Mindenki oly szívesen kiált függetlenségi. What to speak of accepting that I'm your eternal servitor? Mit sem szólva arról, hogy valaki elfogadja azt, hogy én a te örök szolgád vagyok. I want to serve you life after life. És életről életre szeretnének szolgálni téged. That is a very elevated stage. Ez egy nagyon magas szint. So there is a great opportunity. Óriási lehetőség előtt állunk. If you have a strong feeling for your guru, Ha az ember nagyon mély érzelmekkel van a guruja iránt, and after he departs, és utána az, amikor eltávozik, and if you cry profusely, profoundly, és az ember őszintén zokog, then the super soul will take over and guide you from within. akkor a felső lélek átveszi az irányítást, és belülről irányítani fog téged. That is the great revelation of Srila Prabhupada. Ez Prabhupád kinyilatkoztatása. But always be very humble. Don't become proud and arrogant. De legyünk mindig alázatosak, maradjunk alázatosak, ne legyünk arrogánsak. Always appreciate the other Vaishnavas. Mindig értékeljük a más Vaisnavákat, Also, if they don't belong to your particular clan. még akkor is, ha nem a te saját csoportodhoz tartoznak. A guru and his disciples, they're kind of a family clan. A guru és a tanítvány azok olyan, mint egy család. And that makes the relationship sweet and committed. És éppen ez teszi ezt a kapcsolatot édessé és elkötelezetté. But the same family is expanding in other branches of the Chaitanya tree. De ugyanilyen családok nőnek ki a Chaitanya-fa más ágain is. So we still have a lot to learn. Úgyhogy van még tanulnivalónk. But we are very grateful De nagyon hálásak vagyunk of the devotees who have taught us all this knowledge before. azoknak a baktáknak, akik átadták nekünk ezt a tanítást a múltban. Now that one of our great Vaishnava poets has left us, Most az egyik nagy Vaishnava költő elhagyott bennünket, eltávozott. he still stays with us in his poetry, in his writings. De költeményeiben és írásaiban köztünk marad, And we have to continue preaching like he was doing. és hozzá hasonlóan folytatjuk a tudás átadását. And what does preaching mean? Mit jelent ez az átadás? Tender love and care. Kedvesség, szeretet és törődés. To be very kind and caring. Kedvesnek lenni és törődni másokkal. Preoccupied that the other person can understand the things as they are. Fáradozni azon, hogy mások is megértsék a dolgokat azok eredetiében. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I want to say so many things today, Oly sok dolog jár a fejemben, but I reserve my words. de megtartom a szavaim. Later in the next months, I will reveal my mind more openly. Néhány hónap múlva majd nyíltabban elmondom azt, amik most a fejemben járnak. Well, you can imagine what feeling when you lost a friend who has been with you for more than 40 years. El tudod képzelni, hogy milyen érzés elveszíteni egy barátot, aki több mint 40 évig melletted állt. And together you build up a spiritual family. Akivel együtt építettük fel a lelki családunkat.
But in order to that spiritual family to have a sustainable, continuous future, de hogy a jövő folyamatosságát megőrző jövőképet alakítsunk ki, it had to divide in units which are sane, same means? healthy. Fel kellett osztódnunk egészséges, különálló egységekké, Without politics, amelyek mindenféle politika mentesek, without too many selfish motivations. önző motivációktól mentesek. Everybody has some selfishness in this material world, És a anyagi világban mindenkiben van egy pici önzés, except the pure devotees. kivéve a tiszta baktákat. But it is natural that everybody is a little concerned for his country, for his city, for his community especially. De az természetes, hogy mindenkiben van egy kis részrehajlás a saját közössége, országa, városa iránt. Srila Prabhupada said, the world first, your temple second. Prabhupád azt mondja, először a világ, aztán a saját templomot. But for many devotees, that vision is very difficult. De ez a látásmód sok bakta számára nehéz. They think, my mission first and the world after, Sokan azt gondolják, hogy először a mi missziónk, aztán a világ. or something like that. Vagy valami hasonló. But it's just like in a family. Olyan ez, tehát, mint egy család, Father and mother carry full responsibility on their shoulders. apa és az anya a vállára helyez minden felelősséget. Not even the grandparents can take over. Még a nagyszülők sem tudják ezt felvállalni. No, husband and wife, they have to look after the family. Apa és anya az, akik felvállalják a család terhét. And you know who is husband and wife in the preaching? És a prédikálás során tudod ki a férj és a feleség? It's the Shiksha Guru and the Diksha Guru. Sometimes the Shiksha Guru takes you to the Diksha Guru. Néha a Siksa Guru viszel bennünket a Diksa Guruhoz. Or the Diksha Guru positions you under the Shiksha Guru. Máskor pedig a Diksa Guru helyez bennünket egy Siksa Guru oltalma alá. But they're both guiding you as much as they can. De mindkettő segít bennünket lehetőségeik szerint. If there's heavy contradiction between Shiksha and Diksha Guru, then it becomes a chaos and very painful for the disciples. A tanítvány számára kaotikus és fájdalmassá válik az, ha Diksa és a Siksa Guru felfogása jelentősen eltér. So who are the Diksha Gurus now? Kik most a Diksa Guru? After a great soul has left the world? Miután egy nagy lélek elhagyta a világot, Or who are the Diksha Gurus in the Vrinda Parivar, for example? vagy a Vrinda családunkban, a Vrinda Parivárban kik a Diksa Guru? And who are the Shiksha Gurus? És kik a Siksa Guru? That has to be worked out individually. Ezt egyénileg kell kifürkészni. Locally, domestically. Helyileg. There is no rule which applies from one country to the other, from one temple to the other. Nincs általánosítható törvény, ami érvényes minden országra vagy minden templomra. It all depends on the degree of dedication and love. Ez mindig a önátadás és a szeretet mértékétől függő tény. So for our future, for our spiritual family to survive, A lelki családunk számára, hogy megmaradjon, it first of all had to divide. először is szükségessé vált az, hogy felosztódjon. Wow, that may sound revolutionary or painful. Ez forradalmi vagy fájdalmas. But not divide in substance or essence. De tartalmát tekintve és lényegét tekintve nem beszélhetünk osztódásról, In substance and essence we are the same, all Vaishnavas. hiszen lényegét tekintve ugyanaz a Vaishnava családhoz tartozunk. But in specifically forming the new family units, De hogy
létrehozzuk az új családokat, egységeket. There it is essential Ez szükségessé vált, that you get a very beautiful introduction. és ehhez egy gyönyörű bevezetést kaptál. Our family divided in so many units as there were temples practically. A családunk, közösségünk annyifelé osztódott, ahány templomunk van gyakorlatilag. Especially a little stronger temple. Különösen az erősebb templomok, azok így módon önállósultak, And where there were some senior Shiksha gurus available. és az alapján is osztottak, hogy hol volt elérhető egy idősebb Shiksha guru. Because if there's no Shiksha guru available, then we have to go and find from somewhere else. Mert hogyha helyileg nincs elérhető Shiksha guru, akkor valahonnan máshonnan kell találni. But that finding from somebody else is not so easy. De máshol találni, az nem olyan egyszerű. Does he speak the language? Beszéli-e a nyelvet? Does he have time to spend with you to develop there? Van-e ideje arra, hogy törődjön velünk? Does he have enough care for your situation? Van-e ideje arra, hogy megismerje mélyen a mi helyzetünket? Does he have time for you? Van-e elég ideje? All these things are questions to be answered. Ezeket a kérdéseket mind meg kell válaszolni. So it's only by the will of providence and by divine luck can we find the spiritual master. Csak az isteni elrendezés és az isteni szerencsének köszönhetően találhatunk lelki tanítómesterre. In a way, if I look back on my own life, Bizonyos értelemben, ha visszatekintek a saját életemre, I failed to supply that Shiksha or Diksha unit in some circumstances. bizonyos körülmények között nem sikerült ezt a Shiksha és Diksha elvet nekem elhoznom, But I always understood that we need this. de mindig is tudatában voltam, hogy szükség van mindkettőre. That's why I asked Tirtha Maharaj to accept disciples. Ezért kértem Bhakti Kamala Tirtha Maharajot is, hogy fogadjon el tanítványokat, Krishnananda Prabhu was also there. Krishnananda Prabhut is, And I suggested to the sannyasis to make separate units where they can grow. és azt javasoltam a magyar szanyászijainknak, hogy hozzanak létre saját kis családot. In other parts of Europe, it was a little different. Európa más helyén ez másként volt. Every place has its peculiarities. Minden helynek megvan a sajátossága, But the principle is always the same. de az alapelv az megegyező. Love and trust. Szeretet és bizalom. So the Shiksha Guru, he must love the Diksha Guru. Vagyis a Shiksha Guru szeresse a Diksha Gurut, Otherwise he cannot represent him. különben nem tudja őt képviselni. It's not possible. Lehetetlen. So therefore, the Shiksha and Diksha Gurus in any location, they have to be a very sound unit without politics. Ezért minden helyen a Diksha és Shiksha Guru egy egységet kell, hogy képviseljenek. Then there's hope for a Vaishnava future in that region. Akkor azon a helyen van remény Vaishnavizmus szép jövőjére. Especially when you see that even elder devotees not always so acting so advanced. Különösen, hogy néha azt látjuk, hogy az idősebb bakták nem egy fejlett bakta módjára cselekszenek. What can we do? Mit tehetnénk? And sannyasis don't like each other. Amikor a szanyászik nem szeretik egymást, They don't want another sannyasi to come and visit their temple. nem akarják, hogy egy másik szanyászi ellátogasson az ő templomukba. That is very complicated. Ez nagyon bonyolítja a dolgokat. You understand that we need healthy units. Vagyis egészséges egységekre van szükségünk. Only in a healthy, loving unit, spiritual life can be cultivated.
A lelkéletet csak egészséges környezetben lehet gyakorolni. And Srila Prabhupada and the scriptures, they have emphasized this. És Prabhupád, valamint az írások is ezt hangsúlyozzák. Become a guru and save the people in your location. Válj guruvá, és mentsd meg az embereket ott, ahol élsz. That goes for every lecturer who sits down and gives a lecture on the Vedic scripture. És ez érvényes minden egyes leckére, amit az ember ad. As soon as you give a lecture, you are kind of a Shiksha Guru. Amint az ember leckét tart, már is egyfajta Shiksha guru. And if after the lecture you give personal counseling, you're becoming even more of a Shiksha Guru. És hogyha tanítás után személyes tanácsokat is adsz, akkor többé válsz, mint egy Shiksha guru. If you take responsibility of different aspects of preaching in your area, that is the same as Diksha. És hogyha az ember felelősséget vállal a saját területén, akkor ez ugyanaz megegyező a Diksha gurui feladat szolgálattal. So these are things we have to understand. Ezeket a dolgokat meg kell értenünk. That's why this movement had to divide to survive. Ennek érdekében kellett ennek a missziónak osztódnia, hogy túlélhessen. And divide is always painful. Az osztódás pedig mindig fájdalmas. And we have a heart which goes against divide. És a szívünk az osztódás ellenes. But if Krishna says time to divide, De a Krishna azt mondja, hogy eljött az osztódás ideje, then what to do? akkor mit tehetnénk? Because we are getting older. Hiszen öregszünk. Look at it. Our Siddhanti Maharaj, he just left the body. Siddhanti Maharajunk éppen most hagyta el a testét. Senior most Prabhupada disciple and pure devotee Prabhupád egyik legidősebb tanítványa és tiszta bakta from Venezuela, Venezuelából. beloved to all. Mindenki szerette. And a few days later, És néhány nappal később Srila Atlananda Acharya leaves us, Srila Atlananda Acharya is elhagyott bennünket, who had influence in so many areas. aki oly sok területen volt hatással az emberekre. That means our time has come. Ez azt jelenti, hogy eljött a mi időnk. Our time of departure from this world has come. Eljött a eltávozás ideje. So what will come after us? Mit hagyunk magunk után? You. Téged. You. You. We who are left behind, it is up to us now to continue. Azok, akik itt maradtunk, rajtunk múlik az, hogy hogyan alakul a jövő. And this is good news. És ez jó hír. Srila Prabhupada was very happy when young devotees started lecturing and writing articles. Prabhupád nagyon boldog volt, amikor a fiatal bakták elkezdtek leckét tartani és írni cikkeket. And Prabhupada said many times, I want all of my disciples to become spiritual masters. És Prabhupád sokszor mondta, hogy én azt szeretném, ha minden tanítványom lelki tanítómesterré válna. So now, little by little, it's happening. És most lépésről lépésre ez történik. Don't be envious if another one becomes a guru. Ne legyél irigy, ha valaki guruvá válik a környezetedben. Either you support him, Vagy legyél állj mellé, or get out of the way. vagy pedig állj félre az útjából. Don't hang there and say, I don't think so, I don't like it. Ne pedig csak ott maradj és közben tedd a megjegyzéseket. That's not good. Ez nem segíti az ügyet. Either you participate and you say, okay, Jai, a new spiritual master has come. Vagy vegyél részt és örülj annak, hogy egy új lelki tanítómester megnyilvánult, Or you humbly request Prabhupada vagy alázatosan kérd meg Prabhupádot, that you can open a new temple and start a new mission. hogy nyithass egy új templomot és indíts egy új missziót. Like Srila Sridhar Maharaj used to say, new guru means new temple. Ahogy Sridhar Maharaj szokta mondani, új guru, új templomot jelent. So I think I explained enough. My respect to all the Vaishnavas
And I hope you can understand Krishna has his plans. Remélem, hogy sikerült ezt most átadnom, és megérthetted, hogy Krishnának megvannak a maga tervei, And Krishna's plans are always increasing the divine love és plans. Krishna tervei mindig fokozzák az Isten szeretetet. In memory of all the great souls who have departed from this world. Azokra baktákra emlékezve, akik elhagyták ezt a világot, And with loving embrace és szeretetteljes öleléssel to all those who are staying behind mindazok iránt, akik itt maradtak, and who have to now make sure Krishna consciousness is not finished. akik biztosítják afelől a jövőt, hogy Krishna tanításának nincs vége. As long as we can, Mindaddig, amíg képesek vagyunk rá, we will try to help you. you will try to. Help you Megpróbálunk téged segíteni, in whatever limited capacity we have. bármilyen korlátolt képességünk is van. Hare Krishna. Rád is. Haribó.